akkor egészségére mindenkinek az ebédet, és akkor folytassuk tovább. Remélem, hogy nem ettétek túl magatokat, elájuljatok az elmasságtól. Akkor folytassuk tehát ott, ahol abbahagytuk, Navios. A Navios rendszernek egy fontos jellemzőjét nem mondtam el az előtt. Talán ezzel kellett volna kezdenem, hogy ez lényegében két komponensben. Az egyik komponense az egy démon, ami az ellenőrzéseket végzi, és a másik komponense az meg egy webes felület, amelynek a segítségével az adminisztrátorok meg tudják nézni az aktuális állapotot. Tehát, amiről a mai alkalommal alapvetően beszélünk, az tulajdonképpen a háttérben futó ilyen ellenőrző eszköz. Megnézzük, hogy hogyan lehet beállítani, hogy milyen felhasználók nézhetik meg egyáltalán a felületet, kik azok, akik értesítést kell, hogy kapjanak, milyen hostokat, a hostokon milyen szervizeket kell vizsgáljuk. Ezek lényegében a háttérben futó démonnak a paraméterei, a tulajdonságai, és aztán van egy webes felület, ami tulajdonképpen egy CGI, amely általában egy Apache telepítése után válik elérhetővé, ennek a segítségével pedig az aktuális állapotot le tudjuk kérdezni, illetve ahogy azt elmondtam az előző szlájdon, vagy kettővel előrébb, néhány egyszerű paramétert tudunk rajta állítani, be tudjuk állítani, hogy az értesítések azok időlegesen ne jöjjenek az adott hibáról, be tudjuk állítani azt, hogy az ellenőrzést időlegesen levegyük egy bizonyos szolgáltatásra, vagy hoztunk, és ezeket nyilván visszafele is. A következő dolog az, hogy folytassuk tovább a Navios alapvető jellemzőit, tehát akkor, amiről már beszéltünk, lényegében bármiből lehet nagyon egyszerűen Navios ellenőrző modult készíteni, nem kell hozzá semmi más, csak az, hogy parancsolból megfelelő paraméterezéssel, vagy konfigurációs fájl kitöltésével én el tudjak indítani egy akármilyen programot, ami le tudja ellenőrizni az adott paramétert. Hogyha az adott paraméter leellenőrizhető, akkor onnantól kezdve már meg tudjuk vizsgálni, hogy az a paraméter, hogyha egy számról van szó, akkor az elvárt értékek között van-e, vagy valamilyen irányban kilóg belőle, hogyha állapotról van szó, akkor meg általában egy-egyben átfordítható Navios állapotra. Egyébként ezt nem mondtam még, majd egy későbbi szlájdon van, de egyszerűbb, hogyha most elmondom, hogy alapvetően minden egyes szolgáltatásnak, tehát a metrikus mérésekkel rendelkező szolgáltatásoknak is három lehetséges állapota van, abból az egyik az, hogy rendben van, oké, minden jó, a másik az az, hogy valamilyen hibás állapot lépett föl, és a harmadik lehetőség meg az, hogy warning, ami lényegében egy ilyen előrejelzés, hogy itt valami probléma lehet, például, hogyha egy disknek a terhelése az eléri mondjuk a 70%-ot, akkor az ellenőrző plugin mondhat innentől kezdve warningot, és hogyha a 85%-ot is meghaladta, akkor viszont már error-t fog riportolni. Tehát ez a három, mondjuk úgy a Navios szempontjából értelmezhető állapot, egyébként valójában van egy negyedik állapot is, amikor a Navios nem tudja valamilyen okból lekérdezni az adott jellemzőt, ebben az esetben ilyen bizonytalan állapotba kerül az adott szolgáltatás, egy host. Akkor itt most érdemes azt is kiemelni, hogy alapvetően két családban rendezhetjük az ellenőrző különböző mutatókat. Az egyik az egyszerű, az valójában egy host, ahol egyszerűen csak megbizonyosodunk róla, hogy az adott host az elérhető-e az adott pillanatban, vagy nem. Erre egyébként szintén teljesen rugalmasan azt a parancsot adjuk meg, amit csak szeretnénk. Lehet, hogy egy ping parancsal tudjuk leellenőrizni a hostot, de hogyha a tűzfalak vagy valami más beállítás miatt a ping nem működik, akkor elképzelhető, hogy mondjuk egy TCP portnak a nyitottságával ellenőrizzük le, hogy az adott szolgáltat, vagyis az adott host az éle vagy nem. Jó, tehát vannak a hostok, és a hostokon szervizek vannak definiálva. Ahogy ezt korábban mondtam, valójában a szerviz az csak nyilván az eredeti koncepcióból adódóan van szerviznek nevezve, valójában mindenféle ellenőrizhető paramétert szerviznek nevezünk. Hogyha jobban megnézzük, akkor itt ezek között van olyan, ami valóban szerviz, például egy HTTP-t azt ugye lehet szerviznek nevezni, illetve egy SSH-t is,
Ugyanakkor a userek, a belépett usereknek a száma az nyilvánvalóan nem egy szerviz, mégis így hívják, tehát ez az általános megnevezés, mindenféle ellenőrző modulnak a szerviz nevet adják, és ezzel lehet a különböző paramétereket leellenőrizni. Jó, menjünk tovább. Nekem nagyon szimpatikus, hogy a konfiguráció egyszerű szöveges részekből áll. Lényegében, hogyha az embernek egy nagyobb mennyiségű szervert kell üzemeltetni, akkor ez egy borzasztó praktikus dolog, hogy egyszerűen tudok írni egy Shell vagy Perl programocskát, ami az újonnan telepített gépeknek nem csak a telepítését tudja megcsinálni helyettem, és a konfigurációját, hanem még a felügyeleti rendszerbe is bele tudja generálni a konfigot hozzá. Gondoljatok csak bele, hogyha üzemeltetnek kell egy olyan gépparkot, ahol mondjuk szeretnétek, hogyha minden egyes desktopnak lenne egy ellenőrző funkcionalitása is, akkor milyen praktikus lenne, hogyha úgy tudnánk telepíteni, hogy full automata lenne az egész, betennék egy CD-t, az a CD DHCP-ről venne egy IP címet, a DHCP szerveren berögzíteném a megadást az IP címhez, utána egyszerűen megmondanám neki, hogy mi a gépnek a neve, és onnantól kezdve feltelepíti a rendszer, berögzíti magát a távoli menedzsment rendszerben, a felügyeleti rendszerben, teljesítménymonitoring rendszerben, és nekem lényegében semmit sem kell csinálnom, egyszer rá kell szánnom 5-6 napot, és ki kell dolgoznom, hogy ez hogy fog működni, onnantól kezdve gépeket nyugodtan lehet százával, ezrével telepíteni, anélkül, hogy komolyabb problémát jelentene. Tehát ez egy nagyon praktikus funkció. Szerintem a szöveges konfigurációs fájl az egy állás. Hogyha valakinek nem egy-két gépet kell menedzselni, amit így lehet kattingatva, akkor rájön arra, hogy szöveges konfigurációs fájlot utik. A rendszer naplói is szövegesek. Egyrészt vannak klasszikus értelemben vett naplók is, ahol az állapotváltások azok le vannak logolva, és mindenféle problémák, ilyen billegések. Van olyan, hogy egy szolgáltatás az mondjuk percenként folyamatosan hibásról jóra vált, és utána vissza. Ezt úgy hívják, hogy billegés. Ilyeneket is lelogol egy egyszerű szöveges fájlba, amit később fel tudunk dolgozni könnyen. És egyébként a rendszernek a belső adatbázisa is szöveges, ez szintén nagyon praktikus. Abban az esetben, hogyha nekünk valami saját fejlesztésű eszközből kell kiolvasnunk Navios állapotokat, akkor nem kell azzal küzdenünk, hogy a webes felületről valahogy lekérdezzük, vagy arra várunk, hogy csináljanak hozzá megfelelő API-t, hanem akár ad abszurdum ki tudjuk kérdezni a szövegfájlból. Nyilván ez nem a legszebb megoldás, de egy megfelelő hozzáállás mellett vállalható, hogyha valami gond van, tehát hogyha mondjuk tételezzük fel csak a vita kedvéért, egy frissítéskor a Navios belső ilyen adatformátum megváltoznak, akkor nyilván dolgoznom kell vele, de ez egyébként nem is tudom mikor történt utoljára. Tehát ez nem olyan nagyon veszélyes. Felhasználók csoportok. Ja igen, hát ez nem teljesen triviális. Vannak olyan rendszerek, ahol még ma is ott tartanak, hogy meg lehet nézni a webes felületet, és kész. És mondjuk esetleg az Apache-nak a saját ilyen felhasználó menedzsmentjét lehet használni hozzá. A Navios-nál az van, hogy ez a kettő kombinálva van. Az Apache-nak a felhasználó menedzsmentjét kell használnunk arra, hogy belépjünk a rendszerre. Tehát ez ilyen klasszikus HTTP out, felhasználó egy jelszó. Ugyanakkor viszont a Navios átveszi a felhasználó nevet, és annak megfelelően osztja ki a jogosultságokat, amelyik felhasználó belépett. Így aztán meg lehet azt csinálni, hogy a Navios-ban minden egyes felhasználó vagy csoport a saját magának szóló szolgáltatásokat és hostokat látja csak. Tehát csinálhatunk egy olyan nagy intézményi vagy vállalati Navios-t, amelyben a különböző szolgáltatás csoportoknak a menedzsmentje, az adminisztrátorai, mindenki csak a saját szolgáltatásait látja. Az állapotok múltja mindenféle ilyen host és service információ könnyedén lekérdezhető. Ahogy mondtam az előbb, meg lehet nézni visszamenőleg a logot, hogy mi történt az adott szervizzel, illetve az előbb mutattam egy ilyen kis diagramot, ahol lehetett látni egy egész évre,
hogy pontosan mikor voltak leállások, és milyen, mennyi időt vettek igény, vagyis mennyi ideig tartottak. Ebben az esetben az alaprendszer azt nem tudja még, hogy egy-egy ilyen leálláshoz konkrétan description lehetne rendelni, hogy mi volt az a leállás és miért történt. Hát ezt most még jelenleg egy táblázatkezelővel kell megoldani, de egyébként az is elképzelhető, hogy én csak nem tudok róla, és van már olyan Nagios kiegészítő, amivel egy-egy leálláshoz hozzá tudunk rendelni egy-egy ilyen kiegészítő információkat. Nézzük tovább. Szolgáltatások állapotai, erről már beszéltem. És akkor most nézzük meg konkrétan, hogy hogy is néz ki a Nagiosnak a konfigja a valóságban. Azt mondja, hogy felírtam, hogy miket szeretnék megmutatni nektek. Az az igazság, hogy az összes konfig az ilyen nagyon-nagyon beszédes egyrészt, másrészt pedig nagyon könnyen használható, mindenhol lehet ilyen templéteket definiálni, amelyekben egyszer leírok minden fontos paramétert, és utána a későbbiekben már azokat nem kell újra és újra minden felhasználónál, hostnál, szerviznél definiálni, hanem elég egyetlen egyszer. Nézzük meg először az idő, tehát az ilyen, mondjuk úgy, hogy munkaóráknak a beállításait. Meg lehet adni azt ellenőrzés miatt is, illetve az értesítések miatt is, hogy melyek azok az időszakok, amikor egyáltalán érdekel minket egy-egy szolgáltatásnak vagy hostnak az állapota. Hogyha beállítom, hogy egy host 7x24 órás, akkor nyilván folyamatosan figyelni fogjuk a működését. Hogyha csinálok olyan idő beállítást, ami mondjuk csak a munkaórákban van, itt mondjuk látszik egy ilyen is, ez a lenti, ez lényegében a munkanapokon 9-től 17 óráig fog valamit csinálni, és ez a valamit csinálni, ez pedig az, hogy vagy ellenőrzöm az adott szolgáltatást, hogyha ott fogom használni ezt a funkciót, hogyha egy kontaktnál vagy egy kontaktgrupnál fogom használni, akkor pedig azt fogja jelenteni, hogy őket akkor fogom értesíteni, amikor ez a bizonyos idő éppen aktuális. Oké, nézzük meg a következőt. Erre épülve a kontakt, az lényegében a felhasználó, és a kontaktgrup, az pedig a felhasználók csoportja. Ezek a felhasználók, ezek azok, akik egy, a webes felületen meg fognak jelenni felhasználóként, tehát ők fogják tudni egyáltalán megnézni a webes felületet. Ez mondom, hogy az Apache-nak az autjával együtt működik. Ha belép egy atyanelő felhasználó, akkor az ő felhasználója az majd a később definiált hostokat és szervizeket fogja látni. És látszik az, hogy itt most már is szeretném felhívni a figyelmet, hogy van nekünk egy default beállításunk, egy ilyen templét. Annak az a neve, hogy generic. És utána a későbbiekben itt minden egyes ilyen beállításnál az van írva, hogy use generic. Az lényegében azt jelenti, hogy abból az összes beállítást átveszünk, és ha kell, akkor fölödefiniálunk, de ha nem kell, akkor egyszerűen csak hozzáveszünk újabb beállításokat. Látszik az, hogy ez a host és a service ellenőrzéseknél is, illetve a notification az nyilván az értesítési időszak, az 7x24 órás, hogy milyen service értesítési opciók vannak, azt majd mindenkinek házi feladatnak kiadom, hogy nézze meg. És megvan adva, hogy milyen service, illetve host értesítési parancsok vannak. Ezeket a parancsokat, ezeket már megmutattam egyébként az előadás korábbi részében. Emlékeztek rá, hogy a py email az úgy nézett ki, hogy py mail minus s subject és utána egy email cím. Tehát egy printf py és így tovább. Ez volt az egyik. És a másik a notify service by SMS, meg host by SMS, az meg volt az a bizonyos push SMS, ami egyébként lehetne az is, hogy nem push SMS, hanem mondjuk küldünk egy levelet az SMTP gateway-es e-mail címre. Tehát van egy normál e-mail címünk, meg egy kukac.pgsm.hu, vagy tmobile.hu, vagy valami ilyesmi. Itt látszik az, hogy ebben az esetben, mivel a pager, tehát az a notify, host by SMS, meg service by SMS, ez a pager változót fogja használni címként, ezért ide beírtam valóban egy telefonszámot,
ebben az esetben a push SMS az tényleg a telefonszámomra tud valóban SMS-t küldeni. Egyébként, mivel léteznek ilyen szolgáltatások ma is, akár a Gmailen keresztül, vagy annak a Hangout nevű kiegészítőjén keresztül, akár több, akár hazai szolgáltatáson keresztül is lehet SMS-t küldeni, akiknek valószínűleg van valami apja is. Tehát, hogyha az ember fel van készülve rá, akkor megfelelő programozói tudással tud készíteni egy olyan, mondjuk soha kommunikáló megoldást, ami betolja az elküldendő SMS-t, és az elküldi. És mit tudom én, minden egyes SMS-ért kell fizetni 12 forintot. Oké. Na, vannak akkor tehát kontaktok. Ők lesznek azok, akik a felhasználók tulajdonképpen, az adminisztrátorai a rendszernek, és vannak kontaktcsoportok, amelyekben praktikusan le tudjuk írni azt, hogy a Nagioszt használó különböző szolgáltatások, tehát mondjuk egy-egy gépcsoportnak vagy szolgáltatáscsoportnak az adminisztrátorai kicsodák, és a későbbiekben akkor nem kell felsorolnom azokat a tagokat, hanem csak a csoportot megmondom, hogy ezt a gépet az a csoport kezeli. És hogyha gond van, akkor a csoport tagjai fognak értesítést kapni. Oké. Nézzük meg akkor a hostok és host csoportoknak a konfigurációját. Itt is egyébként, mint a korábban elmondottaknál, van egy ilyen template. A templétben le van írva egy csomó beállítási paraméter. Nem nagyon tépném azzal a számot, hogy elmondjam, hogy melyik micsoda, mert annyira beszédes a nevű. Hogyha megnézitek, meg lehet mondani azt, hogy értesítést küldjen-e a rendszer, hogyha baj van, hogy ne küldjön, milyen a értesítési, meg a ellenőrzési időszak. Meg lehet nézni, hogy... Ja, ami érdekes egyébként, amit külön szeretnék kiemelni, hogy a hostokkal, meg a szervizekkel kapcsolatban is be lehet állítani ellenőrzési időszakokat. Ezekben meg lehet adni, hogy mennyi időnként ellenőrzünk egy szolgáltatást. Meg lehet mondani, hogy mennyi hibás ellenőrzés után nyilvánítsunk egy hostot vagy egy szervisztudásnak. Ezzel finoman lehet hangolni a rendszerünket. Meg lehet például azt csinálni, hogyha mondjuk a Nagios rendszer hibásnak talál egy szolgáltatást, és mondjuk eddig 5 percenként vizsgálta a működő képességét egy szolgáltatásnak, akkor mostantól kezdve elkezdi percenként vizsgálni, és hogyha 10-szer egymás után hibásnak találta, akkor beállítja a státuszát hibásra, és akkor kiküldi az üzeneteket az adminisztrátoroknak. És ez egyébként visszafelé is igaz, visszafelé is meg lehet mondani, hogy egy hibás szolgáltatást mennyi időnként vizsgáljunk meg, és hány darab helyreállt állapot után mondjuk azt, hogy helyreállt a szolgáltatás. Ez egyébként nyilván akkor fordulhat elő, hogy ez segít rajtunk, hogyha vannak ilyen nagyon picike hibás, vagy hibásnak tűnő részek, akkor nem az van, hogy rögtön az első hibásnak találás után rögtön már üzenet jön az adminnak, hanem akkor még próbálkozik egy kicsit a rendszer, és hogyha folyamatosan 10 percen keresztül azt látja, hogy gáz van, akkor fogja azt mondani, hogy na jó, akkor most már üzenetet kell küldeni. És akkor nézzük, itt is az van egyébként, hogy el van nevezve a template, látszik, hogy ennek az a neve, hogy generic host, és a későbbiekben a host definícióknál ott már a use ugyanúgy megvan adva, mint a kontaktnál is meg volt. Látjátok? Generic host, és minden más be van állítva hozzá, mondjuk van neki egy neve, ez fog megjelenni egyébként a felületen, ez fog megjelenni az e-mailekben, az SMS-ekben, aztán meg van határozva neki, hogy a notification, tehát a probléma esetén értesítés engedélyezve van, ezt egyébként nyilván felesleges ide beírni, tehát itt a config az nem annyira tökéletes, ezt nyilvánvalóan ki lehet törölni, meg hogyha a contact groups ilyen témet ide betenném a templétbe, akkor azt se kéne külön itt kiírni. És akkor lényegében az van, hogy van neki egy neve, egy IP címe, az ugye tipikusan IPv4-es hálózatoknál így szokott kinézni, és van egy olyan ellenőrző parancs, aminek a segítségével le tudom ellenőrizni, hogy az adott host az éppen életben van-e vagy nem. Nagyszerű. Akkor ezekből a hostokból
Szintén lehet csoportokat készíteni, ugyanúgy, mint a kontaktoknál, azért praktikus, mert ha van mondjuk, nem tudom én, 300 darab hoztunk, akkor nem kell mindig mind a 300-ot felsorolni egy szervizellenőrzésnek, hanem csak megadom, hogy melyek azok a hoztok egy csoporttal, és akkor azt az ellenőrzést el fogja végezni a rendszer. Nézzük meg, hogy hogy néz ki egy ilyen. Tehát definiáltuk már a felhasználókat, csoportokba rendeztük őket, megmondtuk, hogy hogyan lehet őket értesíteni, időintervallumokat definiáltunk, hogy mikor vizsgálunk, meg mikor küldünk értesítéseket, hoztokat definiáltunk, ezeket IP-címekkel megadtuk, aztán a hoztokat csoportokba rendeztük. Ez egyébként ugye így elmondva talán egy picit bonyolultnak tűnik, de egy-két óra alatt ezt szépen be lehet állítani egy 10-20 gépből álló rendszerre, és akkor utána már nincs más dolgunk, mint a szervizeknek a beállítása. A szervizeknél szintén van egy templét, egy picit több paraméter van, amit be lehet állítani, de egyébként semmivel sem bonyolultam, mint az eddigiek. A lényeg az, hogy itt is beállítjuk, hogy mikor vizsgáljuk, ki lesz az értesített csoport, akarok-e értesítést küldeni, vagy nem, és még egy csomóféle paramétert be tudok állítani, és utána egy-egy szerviznek a definíciója az már csak ennyi. Azt mondom például, hogy a host neve az, hogy prefect, bocsánat, logikusabb lenne, hogyha user legelején lenne, az lesz a template, amit felhasználok, utána megmondom, hogy melyik hoston vizsgálom, megmondom, hogy mi lesz a neve a szolgáltatásnak, ebben az esetben SSH, de egyébként akármi lehetne, ez egy string. Ez ugyanaz, megjelenik a webes felületen, az e-mailekben és az SMS-ekben. És végül, de nem utolsó sorban megmondom, hogy hogyan vizsgálom meg. És most megint visszatérek oda, hogy az egész rendszer egy rendkívül rugalmas és könnyen kezelhető és átalakítható, testre szabható. Ez a bizonyos check SSH, ez egy parancs, amelyet ugyanígy definiálok egy ugyanilyen config fájlban, és ott az van, hogy megadok neki majd egy futtatható fájlt, az lehet shell script, vagy Perl script, vagy egy bináris program, és megadom neki, hogy milyen paramétereket kell hozzá megadni, és ott a paramétereknél felhasználhatom majd a Nagios által definiált különböző belső ilyen megadható paramétereket. Ilyen például egy ellenőrzés esetén nyilván a hostnak az IP címére szükségem lesz. Van egy olyan, mint egy shell scriptben a shell változó, azt beírom oda a megfelelő paraméter után, és akkor oda a hostnak az IP címe fog bekerülni. És így tovább. És innentől kezdve az összes szerviz, mondjuk itt a prefect nevű gépnél definiálóan ellenőrizzük az SSH-t, a HTTPS-t, aztán a valami spéci szervizt, aminek a portja az 5498. Egyébként itt látszik, hogy ez egy check TCP, az egy általános TCP ellenőrző ilyen check modul, ami annyit csinál, hogy megpróbál kapcsolódni a 5498-as portra. Ha sikerül, hogyha felépítette a TCP kapcsolatot, akkor örül, és azt mondja, hogy oké. Ha nem sikerül, akkor megjelzi, hogy gáz van. Illetve lehet olyanokat beállítani, hogyha mondjuk a színes csomagra, tehát amiről be van állítva a színbit, arra a színack az bizonyos idő múlva jön vissza, tehát lassú a TCP kapcsolat felépítése, akkor az legyen warning valamilyen idő után. És így tovább. Egyébként itt egy érdekesség még van, amit esetleg érdemes megnézni, hogy ennél a szolgáltatásnál egy LDAP ellenőrző szolgáltatás van, amely viszont, ahogy látszik, tartalmaz már nem csak egy... A hostnak az IP címe az ugye jön a host nevéből, és itt van még egy paraméter, ez a bizonyos O egyenlő telekom. Ez, aki ismeri egy kicsit jobban az LDAP-ot, az tudja, hogy ez lényegében egy DN, és ezt le lehet kérdezni az LDAP szerverről, tehát ez a check LDAP, ez valószínűleg nem csak annyit csinál, hogy megnézi, hogy a 389-es porton valóban ott van egy LDAP szerver, hanem tényleg egy LDAP bind után csinál egy search-ot, és megpróbálja ezt az objektumot kikérni. Ha sikerül neki, akkor örül,
akkor az ugye nem csak annyi, tehát az sokkal jobban azt jelenti, hogy működik az LDAP szerver, mint ha egyszerűen csak figyelne a 389-es portban. Szerintem valószínűleg találkozhattatok már azzal a problémával, hogy egy szerver már kezd meghalni, de még nem teljesen halt meg. Az IP stack az még működik, és tudja azt csinálni, hogy küldök neki egy színes csomagot, visszaküld egy színackot. A check TCP azt mondaná, hogy működik. De ezt mondjuk egy check LDAP már észreveszi, hogy megpróbálok bindolni, és nem sikerül, mert túl van terhelve a szerver. És ilyenkor már a Navios be tud jelezni, hogy na, akkor itt valami gáz van, szépen gyere be, és próbálj meg valamit csinálni vele. Okay. És aztán mi van még itt? Hát én azt gondolom, hogy egyébként ezzel a legfontosabb dolgokat megmutattam, hogy ha valaki Navios szeretne használni, akkor úgyis az lesz a legjobb, hogyha egy virtuális gépbe feltelepítetek egy Navios szervert, meg mondjuk még egy másik gépet is feltesztek, arra pedig feltesztek egy NRP-en, ilyen clientet, és megpróbáljátok szépen beállítani a Navios-t, hogy ellenőrizze önmagát, a saját virtuális gépét, annak a diszkjét, a memóriáját, a processzorát és így tovább, és a másik gépen ellenőrizze mondjuk az SSH szolgáltatást, meg az Apache-ot, és az NRPL-vel ott is a diszket, a memóriát, meg a processzort. És hogyha ezt megcsináljátok, úgy vélem egyébként, hogy egy-két óra alatt meg lehet csinálni, akkor már onnantól kezdve üzemszerűen is nagyon könnyen fogtok tudni ilyesmit csinálni. Ez azt hiszem, hogy kicsit bonyolultabban hangzik, mint amilyen valójában.